Ja, amúgy Geci, múltkor van egy olyan videó, így láttam Teló mondta, hogy... Húszáj, vagy megint a Márkónak. Menjünk a városig. Aszalunk mindenem, meg ilyen. Jó, bazd meg, ez kisüti a szemet. Petika, csinálj ezt a szart. Jaj, add majd a szőlőt, bazd meg. Anyádat. Van még valami fehér szarunk? Á, ez nem jó. Nincs. Akkor add majd a szőlőt, Ádi. Micsodi? Add majd a... El vagyok foglalva. Tessék! Fontos dolgom van. Eszemben szőlő. Gazdasági kutatás. 20-43. 100 táskája az hol van? 100 Most hol lenne? menjünk, szerintem amúgy nem menjünk. Ott belátok. buliára. Menjünk már oda ma. Mi a fasznak, bazd meg az a cigány kurva kulaivó Judit. Kussajál már! Megint majd pofázni fog, bazd meg, én nem akarok oda De a menni. kulaiból jól itt ne hagyjuk. Várj, így jobb. Oké. Az Magda? Kulaivó geci. Jaj, akkor ez tényleg- Ádi, és már bele légy a maradékot, megyek paktálni Magdába. Mi van, Rédi, Önts mit már bele a láttál? maradékot. Ritata. Ja, nem vágom, hogy kell. Figyelj, ez kurva vicces lesz, úgy érzem. Márko, nem bírjuk megint. Márko, bazd meg, ne szarul! Márko, én videózok amúgy, mert Lilla csöcsét videóztam eddig. Nem baj. Ez is megy YouTube-ra. Jó videó lett. YouTube maga. Ekkora csöcsei vannak. Buzi vagy! Neked is videóztatom? Takad, rajta sál van, bazd meg. Buzi, már kész van. Ez szar. Látod, az ő csöcsei szarok? Mármint, hogy nem szarok, csak nem látszod. Na, jött vissza. Hát bazd meg. Szup. Szup. Bocsánat. Na ne. Ide nyugodtan. Látod, Márko, így be lehet látni. YouTube-ra. Bazd meg, de most... Zsír, mi? Bazd meg, helyett a legjobb üzébe állt. Videózó? Nem. Mi? Én igen. Semmi betitok. Fejbe szart. Ajma szar. Te meg lesz szar. Te meg nem is nézel. Ajma szar. Én meg szímesű. Nem aim. CD-ek. Hülye vagy, bazd! Aim meg VH1-be. Azt hiszem. Adj meg egy kortyot, ne legyen már geci most. Messzebbről videózok, hogy jobban látszódjon, de azért Lilla csöcsét közelebbről kell meg. Csak égetni tüzelni hülye. Van. Valakik vannak ott amúgy. Mi a faszom videózok? Nem tudom, unatkozok. Nem baj. Vetteled már le? Már. Most 3 másodpercre benne vagy. Hagyd már le a faszomba. Micsodi? Lőd le. De várj egy picit, még egy pillanat, Jó.